Végezetül következnék Galkó Balázs, a régi és az új színház még színművésze. Radnóti Miklós, nem tudhatom. Nem tudhatom másnak e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám, itt e lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyermekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem testem is majd e földben süpped el. Itthon vagyok. És tudom, merre mennek, kik mennek az úton, tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térkép e táj. És nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat, s vadlaktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, bokrot, szelíd tanyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat, és mi föntről pusztítandó vasút vagy gyár üzem, az bakterház. A bakter előtte áll és üzen. Piros zászló kezében körötte sok gyerek, és a gyárak udvarában komondor hempereg, és ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban hol méz, hol áfonya, és az iskolába menvén a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én, ím itt e kő, de föntről e kő sem látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható, hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. Tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp, de élnek dolgozók itt, költők is, büntelen, csecsszopók, akikben megnő az értelem, világít bennük. Őrzik, sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke ujja. S folytott szavunkra majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd ránk, virrasztó éjjé fellegnek.